Sziasztok gamerek, én Elit vagyok. A mai videóban a WZ-114-ről fogunk beszélni, ami egy újabb maraton tank lesz, és az lesz a különlegessége, hogy ez a második, ugye Tier 9-es prémium tank lesz a játékban. Ugye ez most pénteken fog indulni, és mai videóban láthatok, hogy a Wargaming kirakott egy ilyen videót, egy ilyen bemutató videót a tankról, és a Twitch csatornámon élőben reagáltam rá. Azt szerettem volna nektek itt is megmutatni. Egy picit rosszabb lesz a minőség, mert a Twitch, vagy ez nem egy felvétel volt, hanem a Twitch streamet töltöttem le, de szerintem még nézhető lesz így is. Illetve srácok, ilyenkor nagyon sokan szoktatok kérdezni, hogy megéri-e grindolni a maratont, milyen lesz a tank, hány százaléknál érdemes megvenni, stb. Stb. Ezekre a kérdésekre fogok válaszolni, vagy legalábbis megpróbálok válaszolni a holnapi videómban, mert ez úgy működik, hogy általában az első napon, amikor indul a maraton, akkor én ugye kirakhatom az elemző videómat ugye erről a járgáról, és abban megpróbálom válaszolni arra, hogy milyennek érzem a tankot, mennyire érdemes érte grindolni, és hogy hol érdemes mondjuk majd megvásárolni. Úgyhogy ha arról nem szeretnétek lemaradni, akkor mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára, és akkor kaptok ugye, és nyomjátok meg a kis csengőt, akkor kaptok értesítőt arról, hogy feltöltöttem egy új videót. Ja, ahogy mondtam, ez holnap fog érkezni ez a bemutató videó, akkor kezdődik a maraton, illetve hogy élőben is szeretnétek majd látni ezzel a tankkal, hogy hogyan játszok, akkor mindenképpen látogassatok a Twitch csatornámra, annak a linkjét is megtaláljátok a videónak a leírásában, úgyhogy jó szórakozást kívánok a reakció videóhoz. Under the trees or neon lights, in total silence, or at the center of an explosion, awaiting its prey, or maybe chasing it. Wherever you are, you're not safe. It will stalk you anywhere. It's a hidden tiger. And don't you even dare grab it by the tail. That's very cool. The event will be held from January 28th through February 7th. You all know the rules. During the first chapter, you'll need to complete missions for commitment or mastery. Keep moving forward and rewards await. Credits, crew books, consumables, equipment, personal reserves. Tudjátok egyébként mit jelent, srácok? Aztán be kell hőrentenünk a free-to-play fiókot. World of Tanks Premium account and the Striped Predator Universal 2D style. Completing each stage will get you closer to the main reward. The WZ-114 is a Chinese project for a tank loosely based on the Soviet school of tank building. Though no metal prototypes were built, the tank was considered to be promising and probably influenced the development of Chinese tank production. The WZ-114 is a Tier 9 premium heavy tank with due preferences. And it's armed accordingly. Its 130mm caliber gun causes 530 HP of damage per shot. The WZ can trade shots with almost all vehicles of the same tier. Ez így van egyébként, ezt tényleg meg tudja tenni. Trédelni azt tud? Only the 50 TP Tishkevicha and the Type 4 Heavy. Hogy mondod én? Még egyszer a nevét? Only the 50 TP Tishkevicha Tishkevicha? and the Type 4 Heavy deal more damage. The gun features good penetration for both standard and special shells, so they cut through enemy armor easily. Hell yeah, brother. Easily. But if you aim at vulnerable spots, even the thickest armor will crack. It becomes even easier taking into account. Srácok, miért szegény Mausent bántják állandóan ezekbe a videókba? Van elég baj annak a tanknak. It becomes even easier taking into account its perfect dispersion at 100 meters. But you need to aim carefully, and it takes some time. Mi? You should also plan your long-range shots in advance. If you fire while on the move, you'll likely destroy all terrain on the map. Nem lehet majd vele menet közben lövöldözni? Hát akkor...
tracks. And maybe, just maybe, you'll finally hit your target. There are three things one can watch forever: the fire burning, the water running, and the WZ-114 aiming. Jó, legalább viccesre veszik, legalább nem próbálják eltukmálni azt, hogy hulladék. Jó, oké, jó, ezt megadom. Legalább ennyi van. Ez tetszik. Megadják. Yeah, this gun was not born to be rapid. The loading time can be decreased to 60. Mondjuk ez azért, figyelj, ez milyen kultúráltan van megfogalmazva, hallgassátok? Loading. Yeah, this gun was not born to be rapid. This gun is not born to be rapid. Hát ez a szó... Na várjátok. 15,76-ra lehet levinni, de ezt még le lehet vinni lejjebb is lila cuccokkal? 15-re mondjuk? It encourages slow position-based warfare. The tank can select from countless positions thanks to its depression angle of -10 degrees. Mondjuk az, ez jó. And this is a Chinese heavy tank? No way. The WZ can easily make use of positions only available to vehicles with good turrets. In cases when other Chinese vehicles turn into stationary guns, the WZ just looks down upon them patronizingly, and it reliably blocks incoming shells with its turret front. Only tank destroyers can penetrate it, if they're lucky enough, or if they hit the commander's copula. Copula? Cupula? Amúgy sem nem tudtam, hogy cupula, copula. Ezt most látom egyébként először videóba, srácok, hogy ajánlanak ilyet. A Wargaming is fejlődik, srácok, nézzétek! But while the tank is reloading, it can move its barrel to cover the copula and frustrate its enemies. Egyébként tudjátok, mi a furcsa, srácok? Hogy 10 éve játszunk ezzel a játékkal, de szerintem ez az ágyút felemelem, hogy blokkoljam a kupolát, ez szerintem 1-2 éve létezik. Vagy talán még egy éve se. Vagy nem az, hogy létezik, ez szerintem létezett régen is, csak nem jöttünk rá. To save your turret, use your turret. Think with your turret. Be the turret. In urban areas, the tank is no longer the ultimate predator, but still a formidable enemy. Its lower glass plate can block shots from many Tier 7 and 8 vehicles. When side-scraping, even basic shells of same-tier vehicles pose no threat. When positioned at extremely sharp Ezt is megmutatják egyébként, srácok. A Wargaming ilyen pro-tippeket mutat be egyébként. Mi van a Wargaming-gel? Egy hasznos videó végre tőlük. De mondjuk... Ormáti, köszi a feliratkozásra. Na. Köszi a tier 1-et. Szuka! Unless it's a very special gun targeting you. You name it. Tehát nem tudják overmatchelni az oldalát. Van rajta izé. When side scraping, your armor in the slopes of the lower glass plate decreases. An enemy can penetrate you once, twice, a couple of more times. And perhaps the tiger will notice that some whiskers are missing. It has plenty of hit points just like the moishen. Mennyi HP-ja van? Több a HP-ja, mint a Mivimnek, a tier 10-es jó tanknak. Izé nélkül, HP boost nélkül. Miért van ennek ennyi HP-ja? Which is much more than any other heavy of the same tier. De miért? A tank with HP lives. A tank without HP lives no more. The more HP, the longer you live. Srácok, mi a túró baja van a Wargamingnek? Melyik ők összeültek az irodába,
Melyik találta ezeket a mondásokat ki? Tehát ez még egyszer. A tank with HP lives. A tank without HP lives no more. The more HP, the longer you live. Helyekinget. Amúgy nem tudok belekötni. Does not feature ultimate survivability, but it can definitely lead the attack. Not a lightning fast attack, but rather an inevitable and steady advance. Elkerülhetetlen advance az ám. The WZ moves forward and traverses just like other slow heavies. Még szerencse egyébként. Tehát azt mondják, hogy ugyanolyan gyorsan hogy halad előre, mint hátra, mint mondjuk más lassú heavy tankok. Még szerencsé, hogy tud előre-hátra mozogni. Claimelem már victoryt, mint a Twitch droppokat. This tank is not about experiencing the zen of 20 kilometers per hour. The T-95 is stronger than the WZ, but it takes an extra minute to reach the position. The T-10 is faster than the WZ, but the T-10 is no more. The WZ has arrived just in time. Nem bírom. Hát ezekkel kiégek. Features become even more prominent if you tune it right. The pool of hit points gives you two options. Equip the improved hardening. Várjatok egy kicsit, srácok. Rárakom erre majd a lila HP boosteremet, 2600 HP, vagy lehet, hogy még több. Kifejlesztem a field modot, akkor most előmászik nekem egy 2700 HP-s tier 9-es nehéz tank? Tehát, hogy Equipment to have 2500 HP, or you can equip improved ventilation or gun laying drive. Field modification will allow you to move or traverse faster. You can aim faster at the expense of overall accuracy, which will still be rather decent. Additional noise insulation will increase. Ennél a tanknál egyébként kivételesen nem, de látom, a kamerámtól nem látjátok, de itt ugye mindig a pontosság növelőt szoktam választani, itt szerintem biztos, hogy ízét fogom választani, a célzás gyorsítót. Ezt majd kigándolni? Igen, ezt lehet majd kigándolni, Almighty. 4% még a HP-jából. Tehát plusz majdnem egy 100-as HP-t kap. Mit mondasz? If you think you've reached the top, just look up. You'll see field modification there. Once you've completed missions of the first chapter and tracked down the predator, new missions will become available, along with new rewards. The main reward is the unique Tiger Claw 3D style. Jól néz, szerintem a stílus az jól néz ki. Skins that you can switch in the exterior tab. Luxury or Lockenism, it's up to you to decide. Either way, the style emphasizes the beast's power and eastern. Tehát a stílus lehet változtatni, ilyen minimalista, meg ilyen Gucci-sra. I see. Leaps out of cover, claws out, and attacks the target. Soon you'll see who's the true hunter and who's just a meal. Ez igen. Hát srácok, érdekes lesz egyébként, indul majd akkor a grind. Jó tag lesz vagy nem? Nem tudom megmondani. Van HP-tok, az biztos, a páncélotok, ágyasüllyedésetek, csak mivel lövitek le az ellenfelet? Nem tudom. De egyébként az tetszik, hogy jó az alaplőszer átütése. Lehet majd vele farmolgatni egyébként. Na, srácok, hát ez érdekes. Viszont esküszöm nektek, srácok, szerintem ott kreditet kell adni, ahol a kreditet meg kell adni. A videó az egyik legjobb lett, amit a Wargaming főrakott. Bemutatták a tanknak a gyengeségeit, hogyan lehet azokat counterelni, mármint a kupola, vagy ott van mondjuk a hosszú célzás, vagy például amikor kireszed magas vagy nagy szögbe az alvázorat. Tehát szerintem ez a videó, meg olyan vicces is volt, tehát viccesre vették a negatív dolgokat, nekem tetszik. Nekem ez a videó nagyon tetszik.